Üdvözlöm! Erről a helyiségről lenne szó. Tehát itt a sarokban ki kellene alakítani egy fürdőszobát, tehát kellene egy elalakú gipszkartonfal, egy 70 centis ajtóval. Ezeket a falfelületeket csak grettelni, festeni, nem tudom mennyire látszik. Ezt a hátsó falat, ezt gipszkartonozzal szeretném beburkolni, mert hát elég csúnya, hogy ezt eltakarja. Az ámenyezet, ami most fönt van, ez ki lesz bontva. Itt ezen a részen körülbelül egy olyan 2,5 méteres darab marad meg, mert fönt lesz egy fekvőhely. Leírom pontosan a méreteket. Ugye most fognak jönni a vizesek, aztán a villanyszerelő, tehát utánuk is javítani kell. Az ajzatbeton az nagyon csúf, jön rá egy fújt púrhabos szigetelés, és arra kellene betonozni. A nyírányzárók maradnak, ott is ablak lesz, fönt is ablak lesz, tehát itt még az álmennyezet fölött 140 centi ez a fal. Ugye ez itt ferdemennyezet, azt én kiszámoltam, hogy körülbelül hány négyzetméter. A fal egyébként nem csúnya, normális, nincs is nagyon repedezve. Talán itt az ablak alatt van egy repedés. Na, akkor ugye ahhoz is kellene valaki talán, ha tudnak, aki nekem ezt a álmennyezetet kibontja, és ezt a galéria részt össze tudná hozni úgy, hogy ne nagyon kelljen merevíteni. Ugye járni lehet rajta, tehát súlyt bír. Hát ennyi lenne. Ja, ugye akkor ugye utána, tehát hogyha megvan az ajzatbeton, akkor burkolni kellene, járólapozni az alját, és a fürdőszobát csempézni, ugye ez nem nagy. Majd azokat is leírom, hogy körülbelül mennyi a csempe. A járólap az 21 négyzetméter körülbelül. Hát,